Sziasztok, én itt Redász vagyok, és ez itt az első videóm, amiben az Online Soccer Managerrel fogunk játszani, vagyis az OSM-en. Mint látjátok, itt már próbálkoztam vele játszani, nyertem is párszor, vagyis egyszer nyertem meg a bajnokságot, kétszer a kupát, és háromszor értem el a célt. Itt a csapat választása, kiválasztjuk a csapatunkat. Én igazából a német és az angol liga között vacilálok, hogy melyikben játszodjak, de szerintem mi a Németországgal fogunk lenni. Amint látom, itt már pár csapatot el is foglaltak, úgyhogy én szerintem a Borussia Dortmund, nem, ez a Borussia Mönchengladbach, akkor megnézem az angol ligát, hogy ott milyen csapatok vannak. Stoke City, hát nem a legjobb, tehát akkor nézzük is a német ligát még egyszer. Legyen ez a szerződés aláírása. El is kezdjünk a Bayer, melyik ez? Bayer Leverkusen. Jó, igen, a Bayer Leverkusennel akkor tenni valók itt a szabad edzés, megedzük a játékosainkat. Ezt a 19 éves Bailit fogjuk edzeni. Nagyon jó játékosok vannak. Majd fogunk vásárolni jobb játékosokat, és a gyengéket meg az öregeket eladjuk, mivel azokat nem lehet edzettetni, meg nem jó velük játszani. Beállítsuk a taktikát. Megmutatom, én ezzel a taktikával játszom, és ez nekem nagyon bejön. Ezt berakjuk támadóba, ezek itt védekezzenek, és ezek is előre törjenek. Itt a zóna védekezés, nem. Itt ez egy olyan ellenfél követésére, vagyis ezt egy támadóra, és egy labdatartás. És itt a játékfelfogás az agresszív legyen. Próbáljátok ki ti is, szerintem ez nagyon bejön. No, azt szeretném még elmondani, hogyha ennek a szezonnak a végére 50 feliratkozó összejön, akkor egy live-ban majd ki fogok sorsolni egy 20 darab, nem, egy ilyen vagyis egy bajnokságot fogok csinálni, amiben ki fogok sorsolni magam mellé még 19 darab játékost, hogyha jöztök, és így fogunk játszani. Hát a csapatot azt még nem állítom be, mert ugye néhányan elmentek edzésre, nyugati lelátó, nagyon jó. Itt még beállítom a szponzorokat, és akkor megnézzük az átigazolási piacot, hogy mit tudnánk megvásárolni. Még a stadion fejlesszük ezt, és nézzük meg a csapatból, hogy kit adjunk el. Hát mondjuk az a Chicharito, azt még nem adom el, az a Keisling, vagy nem tudom ki, itt egy 9 milliót kérünk, Bellarabi maradhat, Brand maradhat, Kalhanoglu maradhat, Campbell maradhat, Bender maradhat, őt el fogom adni, minden esetre, mert egy ennyit értem. A többiek maradhatnak, Tám maradhat, Toprak marad, Wendel. Szerintem mindent a Hibertet fogjuk eladni. Oké, akkor Özkan is elmegy. Így. Akkor nézzük meg az átigazolási piacon, hogy ki van. Fenn van egy Nolito, egy Bruma. Nem a legjobbak.
még ki van City B, hát őt megvásárolnám, csak most nincsen annyi pénzem pillanatnyilag. Majd megmutatom, itt a Bayern Münchenben volna egy játékost, akit meg szeretnék. Az egy igaz Koeman lenne, akit megvásárolnék, és a másik pedig Sánchez. 19 évesen, 89-es besorolással, nagyon jó játékos, nagyon jól lehetne fejleszteni, és nagyon olcsó is, mert egy olyan 30 millió körül kérni fog érte, de kihozzuk azt a pénzt szerintem. Bellarabi, még valakit felrakunk. Ezt a bundle 28 éves, őt is nagyon nehezen fogjuk, egy olyan 21 millióét felrakunk. Hoppá, már 4, ja igen, csak 4 játékos tudtam felrakni. Akkor teszteljük egy kis barátságos mérkőzés, egyet a Bayern München ellen fog lejátszani. Hát ezt elég jól elvesztettük, de nem baj, tudjuk fejleszteni. Ki volt még ott? Nagyon jó játék, fejlesztjük meg ezt a 21 évest. Nézzük meg a meccs statisztikákat. Hát Vidal rugott egy gólt, lássuk játszott-e az a Sánchez. Lám, Kimik, igen játszott. Nagyon nehéz lesz őt megvásárolni, de mindent beleadunk. Nézzük meg, hogy a cél az a 3. hely. Akkor a következő mérkőzésünk az SV Mainz 05 ellen lesz. Majd a következő videóban megpróbálom közvetíteni ezt a meccset. Látjátok, hát a TSG Hoffenheim lesz nagyon nehéz meccs a Borussia Dortmunddal és a Bayern Münchennel, hogyha jobbak leszünk náluk, akkor még nyerhetünk. Hát ez a videó ennyi lett volna. Hogyha tetszett, akkor lájkoljátok és iratkozzatok fel. Én Redajsz voltam, sziasztok!